Köszönöm kedves nézőinket, Önök a Kalocsa Televízió híradóját látják 2017. december 11-én este 7:30-tól. Felgyúlt a második gyertya, a pünkösdi gyülekezet tagjai színesítették az adventi ünnepséget. Jetta 2017, 141 millió forintra pályázhat Kalocsa. Domborművek helyett faszobrok, megérkeztek Farkas Tibor alkotásai a főiskola épületébe. Vasárnap este a második gyertya is kigyúlt a Sétáló utcában található hatalmas adventi koszorún. Ismét sokan gyűltek össze, hogy együtt hangolódjanak a karácsonyra. Hallgass, a világ így mesél, sok háború és elcsapás. Fejben állnak fegyverben, hát hol a megoldás. Egy énekkel kezdték a műsort a Magyar Pünkösdi Egyház kalocsai gyülekezetének tagjai. Gyerekek és felnőttek hangja szállt a házak felett, üzenet a dallamok segítségével, egy felhívás a következő időszakra. Aztán egy egészen modern köntösben, az informatika nyelvén hallhattunk érdekes párbeszédet arról, milyen fájlban kell módosításokat végrehajtanunk, majd lementenünk ahhoz, hogy megváltoztassuk a jelenlegi állapotunkat, ha az nem éppen olyan, amit szeretnénk. Bálint Miklós lelkipásztor egy díszesen becsomagolt, de üres doboz példáján keresztül hívta fel az emberek figyelmét arra, hogy ne csak a tárgyakat, ne csak a kézzel fogható dolgokat csomagolják be a következő napokban, hetekben, hanem a lelküket, a szívüket is. Sokan gyűltek össze az adventi koszorúnál, így azt lehet gondolni, hogy a kalocsaiaknak fontos ez az ünneplés, a közös összejövetel. Egy kis beszélgetés, a műsor, egy pohár meleg tea vagy forralt bor, illetve egy szelet zsíros kenyér is hozzájárulhat az emberek adventi várakozásához. Voltak a Sétáló utcában gyerekek és felnőttek, fiatalok és idősek, párok és családok, vagy éppen egyedül álltak meg az emberek, és nézték, ahogy már kettő gyertya jelzi a karácsony közelettét. Nemrégiben a Bogyiszlón tartott ülésen nyitották meg a pályázati lehetőségeket a JETA tagjai számára. Összesen 1,5 milliárd forint keretösszegből lehet támogatást igényelni, melyből Kalocsa közel 140 millió forintra pályázhat. A részletekről Bálint József polgármester számolt be. 1,5 milliárdos pályázati keretet nyitott meg nemrégiben a Bogyiszlón tartott ülésén a Jövőnk Energiája Térségfejlesztési Alapítvány. Még az első 4 évben az alapító paksi atomerőmű, addig 2015-től a miniszterelnökség biztosítja a forrást a térség fejlesztését szolgáló pályázathoz. A támogatási lehetőségekről dr. Bálint József polgármester számolt be tévénknek. Örömmel vettük, hogy a 2017-es éves JETA kiírás egyrészt megtörtént, másrészt, hogy a kormányzat fölemelte ezt a pénzt 1,5 milliárd forintra, tehát ez komoly fejlesztési pénz, ez 47 településre vonatkozik, ez a Paks 2-t körülvevő területre, és ez zárt kör, tehát ettől többet már nem bővítenek. Gyakorlatilag ebben a kalocsai járás van, itt egy bővítés történt, Újsolt került még bele ebbe a körbe. Illetve a szekszárdi járásból és Tolna megyéből is került be néhány település, így alakult ki a végleges 47 helységet számláló kör, akik erre az összegre pályázhatnak. Kalocsa idén is jelentős támogatást igényelhet. 141 millió forintra pályázhat Kalocsa, ez különböző ablakokra van bontva, különböző hozzájárulási nagyságokkal. Ha ez 7 ablakot jelent, az első 5-ben vannak igazán a fejlesztések. Ezekben a fejlesztésekben osztották úgy, hogy önerő szükségeltetik. Egy 15 milliós fejlesztés erejéig nem kell önerőt biztosítani, ettől sávosan emelkedve több pénzt kell biztosítani. Például a legmagasabb, hogy 90 millióval lehet pályázni, amivel valószínű, hogy bepályázunk. Ez ugye az úttörőháznak a felújítási költsége. Itt 35%-os önerőt kell majd biztosítani. De a megpályázni kívánt összegekről, illetve fejlesztésekről a képviselőtestület fog majd döntést hozni, mely januárban kerül majd a városatyák elé. Továbbá idén olyan lehetőség is megnyílt a polgármesterek előtt, ahol olyan támogatást is igényelhetnek, melyhez nem szükséges önrész. A 6.-7. ablakba, ugye mi így nevezzük ezt,
gyakorlatilag továbbra is lehet 5 millió forint értékig, és ez nem kell önerő, tervezési feladatok ellátására. Tehát megint ki fogunk nézni egy olyan témát, amely kapcsolódik majd a kerítésen kívüli fejlesztésekhez, és annak a megvalósítási tervét, illetve a tervezését fogjuk elvégezni 5 millió forintig, és hát szerencsére továbbra is élni fog, hogy 1 millió forinttal pályázhatunk városi rendezvények megtartására. Gondolom, hogy ez majd a paprika napi rendezvények, vagy annak az eszközigényeihez, vagy ha nem is eszköz, de legalábbis annak a rendezés költségeit fogja csökkenteni megint. A pályázatok beadási határideje január 31-e. A kalocsai szobrász művész Farkas Tibor alkotásai kerültek a 40 évi kihelyezett reneszánsz gipszmásolatok helyére, melyeket a Szépművészeti Múzeum elszállítatott. Korábban beszámoltunk róla, hogy a művelődési ház folyosóiról a Szépművészeti Múzeum munkatársai a Liget Budapest projekt keretein belül elszállítottak 18 gipszmásolatot, ami eddig az épület közlekedőit díszítette. Farkas Tibor, kalocsai szobrászművész, dr. Magóné Tóth Gyöngyi a Kalocsai Kulturális Központ és Könyvtár igazgatójának megkeresésére felajánlotta alkotásait. Történt ez a baleset, hogy úgy mondjam, hogy ezek a reneszánsz másolatokat elvitték, és akkor utána Magóné Gyöngyivel ugye beszéltünk erről, hogy van ez a lehetőség, és akkor így kerültek ide ezek a szobrok. A művész úrtól megtudtuk, hogy az itt látható mű fából készült, amelynek a címe a Nagyasszony 33 éve. A kerek formával az időtlenséget próbálta szimbolizálni a számunkra, a kreáció Mária és Jézus látható a születésénél, majd 33 évvel később a halálakor egy időutazásként találkozhatnak önmagukkal. Én nagyon sokféle anyagot szeretek, és mindig ilyen kísérletező vagyok. Most itt, ami látható, ezek kőből és fából készültek, de vannak bronzból készült alkotásaim is. Így, hogy elvitték a gipszmásolatokat, a kalocsai művészeknek adtak teret, akik az eredeti, saját műveiket állíthatják ki utánzat, replikák helyett. Így módon akár kalocsai témájú kiállítást is tarthatnak. Nagyon örülök, hogy ez így alakult, hogy úgy mondjam, mert ugye hát itt ezek eredeti alkotások, ezek nem másolatok, és hát a régén születik egy új valami, mondhatnám azt is, hogy Kalocsán most elkezdődik egy reneszánsz. Azt is megtudtuk, hogy az épületbe érkezni fog egy hatalmas 250x140 cm-es kép, amit egy budapesti művész ajánlott fel, amely majd 2018. január 22-én kerül bemutatásra. Farkas Tibor elmondta nekünk, hogy a jövő év elején nyílni fog egy kiállítás a műveiből. Maga a kiállítás, mondjuk, ami majd január 22-én fog nyílni, az egy évre szól. De hogy most a szobrok meddig fognak maradni, ez majd még a jövő titka. Miss Kalocsa, Miss International Hungary és Miss Globe Hungary. Mindezen címeket a kalocsai Szabó Csillag tudhatja magáénak, aki nemrégiben Albániában vett részt egy világversenyen, ahol a legszebb 15 lány közé választották. A kalocsai Szabó Csillag 14 éves korában ismerkedett meg a modellek világával, majd gyorsan a szépségversenyek felé fordult. Több versenyen is részt vett már sikeresen, így többek közt Miss Kalocsának is megválasztották. Tavaly Japánban képviselte hazánkat a Miss International versenyen, idén Albániába utazott, ahol a Miss Globe világversenyen mérettette meg szépségét és tudását. Az előkészületek nem tartottak most olyan soká, mint mondjuk a japán verseny előtt. Japánban nagyjából úgy nézett ki a felkészülésem, hogy egy teljes éven volt az edzésre, a diétára, a mozgásomat kialakítsam, illetve a nyelvtudásomat feltornázzam. Most az albán verseny előtt 2 héttel döntöttem el, hogy oké, akkor még ez belefér, és most nem is úgy mentem neki, hogy ezt mindenképpen meg akarom nyerni, nem volt rajtam akkora a stressz, hanem inkább élvezni szerettem volna, és szerintem ezt hozta meg a gyümölcsét. Csillag összesen 3 hetet töltött Albániában, ahol több rendezvényen és eseményen is részt vett versenytársaival, így szinte az egész országot bejárták ez idő alatt. A nagy sót megelőzően több kisebb alversenyt is rendeztek, így a Miss Talentet is, ahol a lányok egyéb tehetségüket, tudásukat tudják bemutatni. Csillag egy verssel készült. Én egy magyar verset vittem, Radnóti Miklós Tétova Odáját szavaltam. Nagyon vegyes kritikát kaptam rá. A zsűri egyik fele értékelt, hogy a saját nyelvemen beszélek, és mondták, hogy nagyon szépen átjöttek az érzelmek. A másik fele pedig azt mondta, hogy ilyet soha többet ne vigyek világversenyre, mert nem értik. Kérdéses az, hogy ki milyen oldalról közelíti meg a művészetet, a többség szerette, és jó visszajelzéseket kaptam, illetve nekem ez fontos volt, hogy ezt szerettem volna megmutatni egy világversenyen.
A végső megméretetésen 66 lány vett részt, ahol nemzeti viseletben, fürdőruhában és estéiben is színpadra léptek. Csillagot a legszebb 15 lány közé választották. Számomra a fürdőruháskör volt a legfontosabb, és az árás volt az estéruha. Az estéruha után egyből kihirdették a legjobb 15-öt, ahova sikerült nekem is bejutnom, és itt szintén egy albán tervezőnek az esküvői kollekcióját mutattuk be. Egyből top 5-öt hirdettek is a királynőket. Úgyhogy érdekes volt, és kicsit más volt, mint a többi versenyem, de nagyon élveztem. Ám Csillag számára itt nem ért véget a Miss Globe, hiszen a jövőben a magyar régiót ő fogja irányítani, tehát az új delegáltakat ő fogja felkészíteni és kiküldeni a versenyre. Miss Globe Hungary tovább mesél verseny élményeiről a december 20-ai Staféta című magazin műsorunkban. Dr. Bábel Balázs érsek atya múlt hét csütörtökön mutatta be a 2018-as Bács-Kiskun megyei kalendáriumot. Az eseménynek az Asztriceum érseki múzeum adott helyet. A keresztény egyházi naptár az adott év egyházi ünnepeit tartalmazza. Ezeket az ünnepi napokat a Gergely naptárba illesztve adják meg. Ismerjük az állandó ünnepeket, melyek minden évben azonos naptári napra esnek, illetve a mozgó ünnepeket, melyek évről évre más-más napokon kerülnek megrendezésre. Több mint 20 évvel ezelőtt jelent meg első ízben a Kalocsa-Kecskeméti főegyházmegye kalendáriuma. Országszerte számos kalendárium megjelenik, és a tapasztalat is azt mutatja, hogy rendkívül nagy igény van olyan évkönyvekre, amelyek az egyes plébániák, egyházmegyék, azok közösségeinek és iskoláinak, illetve különböző intézményeinek életét, mindennapjait mutatják be. Ezek mellett általában helyet kapnak elbeszélések, versek, valamint a főegyházmegye aktuális név és címtára is. Azt lehet mondani, hogy az egyházmegye területéről előteljesen a érsekség központi részeiről ad egyfajta keresztmetszetet ez a kalendárium, ami hát a maga nemében azért érdekes, hogy nem kifejezetten egyházi kalendárium, de az dominál benne, és ugyanakkor olyan dolgok is, amik az egyházmegye területén lévő községeknek nagy fontosságú eseményeket rögzítettek, hát így kerültek bele bizonyos profán, szekuláris témák, amiket hát ismét csak érdeklődéssel olvas az, aki ezen a tájon lakik. Mert hozzá kell tenni, hogy minden ilyen területileg behatárolt kalendárium egyfajta népességnek jelent hát kuriózumot, érdekességet, aki itt lakik. Pálinka szenteléssel egybekötött érseki szentmise volt vasárnap délután a Jézus Szíve templomban. Az oltár előtt díszes üvegekben sorakoztak az idei főzésű italok. A Magyar Pálinka Lovagrend 2007 óta megtartja Szent Miklós napján a Magyar Pálinka napját. Kalocsán a jezsuita templomban mindig a vasárnapi szentmisén áldják meg a nemes italokat. Így most is sok üveg sorakozott az oltár előtt, benne olyan italokkal, mikre a gazdák igazán büszkék lehetnek. Hiszen a gyümölcsök legjavát válogatták ki ahhoz, hogy szilva, barack, körte, vagy éppen diópálinka kerülhessen erre az ünnepi alkalomra ide, Kalocsára. Dr. Mészáros István templomigazgató meghívását idén is sokan fogadták el. Így a Magyar Pálinka Lovagrend tagjai mellett a Paprika Lovagrend képviselői épp úgy ott ültek a szentmisén, mint Font Sándor országgyűlési képviselő vagy Bálint József polgármester. Annak a felkérésnek is sokan eleget tettek, hogy népviseletben jelenjenek meg a templomban. Így lányok és legények, asszonyok és emberek állták végig a szentmisét, amit dr. Bábel Balázs celebrált paptársaival. Különös alkalom volt az idei, hiszen ezen a napon Szent Miklós erekjéje mellett folyt a szentmise, ami mostantól a Jézus Szíve templomban kap majd helyet. A minőséget állítják ezek a gazdák a középpontba, s így kérik Szent Miklós áldását, aki nem csak a gyerekek kedvence, hanem a kereskedők, az utazók, a tengerészek, a zarándokok mellett a pálinkafőzők védőszentje is. S talán az sem árt senkinek, ha a fogyasztók is jó szívvel gondolnak ilyenkor egy-egy kupica elfogyasztása után az egykori püspökre. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, híradónkkal és friss hírekkel holnap is jelentkezünk. Műsorainkat addig is nyomon követhetik weboldalunkon a kalocsatv.hu-n. További szép estét és kellemes tévézést kívánok, viszontlátásra!